visszatértünk az éjszakával. Pavle megy lootolni. Azért csak ő, mert ugye csak egyedül tud menni. Örködik, most mindenki örködik. És Pavle, igen, itt még mindig harcok folynak szerintem, ja. És Pavle pedig elmegy szépen vissza a kórházba, ahol nem csinálunk balhét, nem viszünk semmit. Ellenben hozunk el, megpróbálunk minél többet. Fejből alkatrész legalább egy az nagyon kéne, illetve ami létfontosságú, az most momentán a fa, mert hogy nincsen fejszénk. Igen, az a műtrágya az jó lenne majd. Itt az őr, de mi fölmegyünk. Tudom, nem leszek hülye, ne aggódj attól. Nézzünk föl ide a legtetejére, és hogyha lehetséges, akkor lehet, hogy elkezdek lefelé hozni ezt-azt. Az ott zárva, viszont nincs most itt senki. De nincs is nálunk most a lockpick. Jaj, azt hova tettem ki? Azt elfelejtettem, hova tettem ki. Ezt visszük. Na, pedig ez zárva van. Igen. Azt most nem tudom, hogy az fickótól próbálok meglopni. Nem, őt nem bántom. Ez katona? Valaki, aki csak itt aludt. Ezt megpróbálom átnézni. A guberálás eddig nem zavarta őket. Itt meg nem volt semmi. Akkor a legtetejét kivégeztük. És még csak 11 óra van. Vagy hát inkább már. Nem merek futni, mert mikor olvasgattam ennek a játéknak utána, akkor volt egy kommentelő, aki azt mondta, hogy ő a kórházból már ment kifele. Semmi probléma nem volt egész addig, de a kórházból ment kifele, és úgy gondolta, hogy kiszalad. És amint elment az őr mellett, az hátba lőtt a puskával. Úgyhogy ez az oka annak, amiért én nem kockáztatom meg azt, hogy itt futkározzak. Na. Te ott pihensz, ugye? Alszol. Szerintem ez a lopási jel. Ez pedig a turkálásé, ami nem büntetendő. Jó, kiturkáltunk egy olyan gyógyszert, annak örülök, mert az jó kereskedő anyag. 0 óra 10. Akkor oda még elmegyünk. És még 2 szint van. Jó lenne megtalálni. Itt nincsen semmi. Itt le. Ezt tudom, hogy ide nem tudok elmenni. Hát ő sérült, de onnan nem merek benyúlni, mert szerintem ez ilyen lopás. Itt viszont nincs most senki. Itt el van húzva a függöny. Ja, és innen meg a másik oldalról kell jönni. Tele a zsák. Ajjajajjaj. Akkor... Hoppá. Az az ember most elment. Úgyhogy akkor ezt megskubizzuk. És pont feljött egy nővérke. Ó, basszus. Ó. Ezt nem hiszem, hogy ilyen Peckham legyen. Nagyon jó.
És ott a katona. De ott is el tudunk menni arra. Vagy... a katonát ki akarom kerülni. Akkor ezt a részt itt buktuk. Ha fenn egye meg, hogy a nővérke pont lejött. Aha. Ja, és itt fal van. Hát ez gáz. Fuss, Páve, fuss! Fuss! Azt a rohadt. Ezt... hát igen. Franc megeszi, nővérke pont feljött. Hát Pavle is meghalt. Ő pedig azt hiszem betegen kezdi. A depresszió. Ő szomorú. Szomorú és fáradt. De rád vár egy feladat. Kátya, gyere. És hát akkor próbálj meg helyre rázni szegénykémet. Gyere, cseréld ki a kaját. Az életnek mennie kell tovább. Sajnos ez megint egy... hát ez inkább ez bal szerencse volt. Tehát az, hogy pont feljött a nővérke, ez a hülye Murphy. Ez miatta van az egész. Menj aludj. Hát visszamegyünk egy másik karakterrel oda a kórházba. Nem tudom, hogy a hullánk ott van-e vagy nem. És akkor majd megpróbálunk nem lopni, hanem csak a guberálni. Vízszűrőnk van-e? Van 2. És így az éjszaka az gyakorlatilag fölös bement el sajnos. Hát Pavlénak az elvesztése a legrosszabb dolog most momentán. Hát meglátjuk, mi lesz még ebből. És ők most beszélgetnek. Nem nyomom el, mert nem tudom, lehet, hogy mit tudom, délre kiszedi belőle és akkor. De mi a fenét csinálhatnék? Kicsit beteg. Hát mondjuk azt, hogy először is megetetem. Arról sem megeszi. És ők most beszélgetnek. Ezt a pekhet. Mondjuk nincs is mit... Jó, Bruno. Neked, hát... ja, nem. Jó, oké. Visszafekhetsz. Hála a jó, hogy neki szedte. Kátya, menjél, legyél egyet. Vagy izé Emilia. Ami kell nekem, az fegyveranyag. De mivel nem hoztam vissza lootot, nem igazán tudom, hogy mit tudnék annyira adni nekik. Ezekből semmit nem akarok. Nagyon, viszont kell egy fegyveranyag. És hogy tudjak csinálni baltát. A fa jó lenne, de fát nem fogok cserélni, mert akkor legfeljebb lesz egy olyan napom, amikor elmegyek farigcsálni. Materiál, ez az, ami mindig kell. De tényleg nincs mit adjak cserébe. Semmim. Semmim nincs. Ja, és még ezt is kevesi egy darab fegyveranyagért. Ez gond. De az mindenféleképpen kell nekem. Lehet, hogy akkor az lesz, hogy ebből adok. És ez nagyon bőkezű. Amit viszont kérek, az ez mindenképpen. Ez a 3.
Még mindig nagyon bőkezű. Most vagy az, hogy megpróbálok még fegyvert, lőszer. Így már rendben vagyunk. Ez már nem, így már nincs rendben. Maradjon 2 lőszer, az előbb előttek úgyis 5-öt. Maradt 8, akkor van még mindig 10. És csak azért nem cserebelélek, mert egyszerűen nincs mit. Tehát gyógyszert nem akarok adni, mert maradt 2, ebből most Emilia egyet beszed. Nem. Így, köszi. Sajnos. Éhes és fáradt. Szedd be. Egyél most akkor egy levest. Most direkt a levest etetem belük, mert tök ugyanaz kajár. Ő is fáradt, meg ő is fáradt. Persze, de ő most már alszik. Viszont akkor Emilia, ezt javítsd fel nekem vicces, hogy vegyen hasznát neki. És... ja, nem veszem hasznát, hiszen fa kell hozzá. Akkor az lesz, hogy gyártunk egy baltát. Nem gyártunk baltát, mert nincs fám. Ó, jaj, de hülye vagyok. Atya úristen, és elküldtem a izét, nem gondoltam erre. Igen, ez van, amikor az ember egy kicsit össze-vissza kapkod. Elfelejtettem a fát. Van ez úgy, és éhes. Jó, egyél egy húst, egy konzervet. A szűrőt betesszük. Inkább legyen víz. Előre. Mindenesetre materiálval most tűrhetően állunk. Előre. És akkor te már, Kátya, csak fáradt vagy, akkor menj aludni. Én meg már csak szomorú. Csak. Hát, apám, tőlem szomorúbb nem hiszem, hogy vagy. Abban biztos vagyok. Baltát nem tudtam csinálni. Fára van szükségem, a keresked, de igaz, mi a francot adtam volna neki még. Elnyomjuk a napot. És az lesz, hogy őrködik. Nem merek csak egy őrt hagyni ezekben az időkben. Kátya megy és vissza a kórházba. Ugyanis itt tudom, hogy tudok szedni fát lopás nélkül. Itt vannak lockpickek, akkor jó. Akkor ott a fűrész is, itt van az ásó, és itt van minden, itt van, akkor oda nem vittem semmit ezek szerint. Nagyon remélem, hogy azért, mert Pável lopott, az nem nyomja rá az egész brigádra a bélyegét, és így Kátyát nem fogják lelőni rögtön, mint a kutyát. A holtteste nem tudom, hogy meg lesz-e. Ezt viszem. Ebből 4-et viszek. Viszem mindet, ez marad. Ezt a külsőt meghagyom. Hát és akkor csak sétálgathatunk. És egy csomó cuccot összeszedtem, és az mind kuka most. Nem tudom, hogy az ilyenkor visszakerül a helyére, vagy mi van vele. Ellenben, ha itt van fa, már viszem is. Van minden, ezt viszem. Itt úgyis van 3 hely. Mind viszem. Nagyon fontos lenne, ugyanis most már ott a lopás jel. Miért? Ennek mi a szar baja van?
Fuss, fuss, fuss. Tehát akkor ez most egy marhaság. Most vagy az volt a baj, hogy a kupacoknak az átkutatása is bűn, az is lopásnak számít ezek szerint. Vagy van egy ilyen hiba, hogyha a csapatból valaki lop, akkor az egész csapatra rányomja a bélyegét, és valószínűleg rá van írva a homlokára, hogy én Pávelnek voltam az akárkie, ezért lőj le engem is nyugodtan. És 4 fa. 1 fa hiányzik, hát beszarok. És sérült, és fáradt, és éhes, és minden baja van. Szegénykémnek. És egyszerűen nem akar elkészülni ez a füvészkert. Úgyhogy Bruno, ide akkor gyere föl, légy szíves, mind a hármatoknak főzöl egy kaját. És 3 tüzelő. Jaj. Gyere Emilia a fűcsbe. Kátya eszik. És leviceg aludni. Te eszel. És te is mindjárt leszel. Jó, menj aludni. És te is eszel, és te is mész aludni. 1 fa. Ilyen a mesébe sincs. Na pedig 5 kell hozzá. Ja nem, az izéhez kell. Ehhez 15 kell. A baltához kell 5 fa. Igen. Jó, gyere Emilia. Hát, bocs, hogy téged rángatlak, de te fekszel a legközelebb. Meg vajon mit akar? Valami segítséget akar kérni, vagy mit szeretne? Hogy esetleg csatlakozik, nem bánnám, ha valaki most jönne. Nyisd ki! Van egy percet, én vagyok az. Á, segítség. Tudnál segíteni. Ez megint volt. Jó. Hát Emilia megy. Ő a legény a gáton, és elnyomjuk a napot. Hát nem ér vissza. Azonban itt az a helyzet lépett fel, hogy egy darab fát kéne valahonnan szednem. Az iskolától nem tudok. Innen nem tudom, hogy tudok, innen nem tudom, hogy van-e fa, ide nem merek menni, mert itt megszüntettem azt a vackot. Ide el tudnék menni, de nincsen fejszem, amivel szét tudnám forgácsolni. A hotelt nem ismerem, a kórházba nem mehetek, mert ezek szerint mindenki tolvaj már. Itt semmi nincsen. Rohadtul kéne fa. Viszont csak ketten vagyunk, és ő neki muszáj lenne ágyban maradnia, hiszen sérült. Ő alszik, és most, vagy hát őrködik, és most lesz egy olyan éjszaka, amikor semmit nem csinálunk. Mert Emiliát meg elküldtem segíteni, és hát bár számoltam arra, hogy hát ha visszaér, nem ér vissza. És természetesen ez ott. 6-ot lőttél el, és még így is elloptak. Hát basszus. 2 hús és 6 vizet. Hát Brunot kirúgom a francba. Na mindegy. Csinálunk egy vágást, és akkor majd visszatérek legközelebb. Megmondom őszintén, hát meglátjuk majd mi lesz. Mert
Hát itt majd úgyis kilépek a játékból, jön egy új nap, és ugye mivel újra kezdem a napot, meglátjuk, hogy mi fog történni. Bízom benne, hogy hát nem leszek ilyen pekhes, mint most. És még fáznak is. Na, akkor találkozunk legközelebb, és meglátjuk, hogy ugyanez az esemény töltődik-e vissza, vagy marad ez a szívásos helyzet. De eddig nagyon rosszul alakulnak a dolgok. Na akkor sziasztok!